Sziasztok! Kingston villám nyereményjátékunk második és egyben befejező fordulójához érkeztünk. Ugye a rövid nyereményjáték első kérdését vasárnap már megnézhettétek YouTube-on, illetve a hardwaretest.hu oldalon is, ma pedig elhangzik a második kérdés. Csak emlékeztető, hogy miért is megy a harc, miért is várjuk a jó megfejtéseket. Ugye egy 8 GB-os 1600 MHz órajelű Kingston HyperX Red Limited Memória csomagot nyerhet majd a szerencsés játékosunk. Mondom a második kérdést. Mekkora méretben és milyen órajelekkel kapható a Kingston HyperX Red Limited Memória csomagja? A megfejtéseket továbbra is a nyereményjáték @hardwaretest.hu e-mail címre várjuk. Fontos, hogy a levélbe írjátok bele neveteket és telefonszámotokat a könnyebb azonosíthatóság érdekében. És szintén nagyon fontos információ, hogy a sorsoláson csak azok vesznek részt, akik mind a két kérdésre helyest választattak. Sorsolás szombaton, eredményhirdetés pedig vasárnap. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!